Sziasztok! 2023 első negyedévének az ingatlan.com elemzései alapján a két legfontosabb száma a 30 és a 48. Ebben az időszakban 48%-kal csökkent az érdeklődés az eladó ingatlanok iránt a KOM elemzése alapján, illetve 30%-kal több ingatlan került ki a piacra. Tudom, hogy nem a legjobb hír neked, hogyha szeretnél ingatlant értékesíteni, és akkor még nem is tettem hozzá azt, hogy a tranzakció számok viszont drasztikusan visszaestek. Azt gondolom, hogy összeomlásra, katasztrófára, pánikra nem kell számítani, nincs sok rá, egyszerűen át kell gondolni, újra kell gondolni az ingatlan értékesítési stratégiáját mindenkinek. Az elmúlt év végén, illetve ennek az évnek az elején már látszott, hogy a tulajdonosok sokkal rugalmasabbak egy-egy gyártárgyaláskor, tehát sokkal többet engednek ma már az irányárból, nem merevednek meg olyan könnyen az ő álláspontjaik sem, hiszen észrevették azt, hogy akár 3-4 hónapja kint vannak a piacon, igazából komoly érdeklődés nem történt, és amikor valakitől kaptak egy ajánlatot, nyilván őt nem akarták elengedni, szerették volna megtartani, mint velőt, szerettek volna vele megegyezni. Elkezdődött az ártárgyalás, ugye ez úgy néz ki, hogy a eladó azért szeretne minél többet kapni az ingatlanért, viszont nem szeretné elengedni a vevőjét, a vevő pedig értelemszerűen minél alacsonyabb áron szeretne vásárolni. Ideális esetben ők megegyeztek, egymás tenyerébe csaptak, ma már nagyon ritka az, hogy az irányáron. Az elmúlt hónapok egyik tranzakciója szerintem nagyon jól bemutatja a helyzetet minden szempontból. 100 milliónál jóval magasabb értékű ingatlanról beszélünk, 2-3 hónapig voltunk a piacon, látta 5-6 ember, érkezett egy ajánlat. De ez az ajánlat az olyan alacsony volt, hogy még tárgyalási alapnak sem tekintettük. A videó vége felé fogok majd beszélni róla, mert ez is nagyon tanulságos. Aztán megérkezett a vevő, ő tett egy ajánlatot, 9 millió forintos alkuval indított, és ebből az ártárgyalás folyamán 4 millió forint maradt. Tehát 4 millió forintot engedett a tulajdonos az irányárból. Tudni kell, hogy ezt a lakást ő kicsivel több mint 10 évvel ezelőtt vásárolta, rengeteg pénzt is költött rá, gyönyörűen felújította, és nem is lakta le, tök jól néz ki a mai napig. Ebbe szerettek bele tulajdonképpen a vevők is. Viszont tíz évvel ezelőtt az ingatlan árak nem ott tartottak, mint most. Tehát mindent ebbe vetve nagyjából egy olyan 40 millió forintos haszonnal tudott kiszállni ebből a történetből. Az érdekes az volt, hogy amikor az ártárgyalásnál jutottunk addig, hogy megérkezett az utolsó ajánlat, amiben ez a 4 millió forintos alkú szerepelt, akkor ő gondolkodott, és megkérdezte, hogy tudunk-e váltani egymással pár szót. Kimentünk, leültünk, és akkor megkérdezte tőlem, hogy szerintem fogadjuk-e ezt az ajánlatot, vagy pedig keressük meg azt a vevőt, aki megadja érte az irányárat. Én mondtam, hogy figyelj, lépjünk egyet hátrébb, kezdjünk el gondolkodni. Eltelt 2-3 hónap, igazából ajánlat nem jött. Mi történhet? Eltelik 2-3-4 hónap, lehet, hogy jönni fog ajánlat, viszont olyan nem lesz, hogy senki nem akar, valaki nem akarna valamennyit alkudni, tehát mi az, amit nyerhetünk rajta, maximum 1 vagy 2 millió forintot. Kérdés, hogy érdemes-e ezért úgy kockáztatni, hogy 40 millió forintot már itt nyertünk. Mosolygott, hátralépett és mondta, hogy oké, menjünk, és aláírta. Azért volt ez nagyon érdekes, mert őneki a kezén nap mint nap rengeteg pénz megy át, ő bankban dolgozik, és tényleg a pénzzel, mint eszközzel tisztában van, és még így is gondolkodott, ráadásul úgy, hogy amit ő kinézett magának egy ilyen baromi nagy gyönyörű penthouse lakást, ahhoz elvileg kellett volna hitelt felvennie, hogyha ezt a folyamatot mi nem visszük végig, viszont így ezzel az ajánlattal fele akkora hitelt kellett felvenni, vagy talán az is elképzelt, hogy hitelt sem kellett felvennie, most nem emlékszem pontosan, de lényeg, hogy itt is spórolt egy nem kicsi összeget. És azt azért mondom el, mert tényleg ő, aki tényleg nagyon képben van a pénzzel, még ő is picit így meg tudott inogni, tehát nyilván nem várható el olyantól, aki életében az egyetlen alkut viszi végig, hogy reálisan egyből pöcre gondolkodjon. Úgyhogy ezeket a dolgokat érdemes figyelembe venni, aki már nagyon régen vásárolta az adott ingatlan, tehát mit tudom én 10 éve, és most adja el, az nagy valószínűséggel ezen az ügyleten keresni fog. Ő azt értette meg, hogy az ingatlan értékesítés ehhez a legjobb időpontról már lecsúszott. Nem lesznek mostanában olyan magasak az ingatlan árak, mint amilyenek voltak, nem az a tendencia, hogy emelkednének. És úgy volt vele, hogy akkor nem kergeti azt az álomképet, amit meghatározott magának, hanem inkább reálisan gondolkodva, egy picit engedve az irányárból, nyilván üti ezt az üzletet.
említettem, hogy kaptunk egy ajánlatot, amit igazából tárgyalási alapnak sem tekintettünk. Ennek az volt a folytatása, hogy ő aztán később megkeresett minket, amikor már a új vevővel tárgyaltunk, hogy ő szeretne egy magasabb ajánlatot tenni. Mi elmondtuk, hogy hát éppen tárgyalásban vagyunk, úgyhogy ha az megszakadna, hogy valami miatt mégsem jönne létre az üzlet, akkor természetesen örülnénk ennek az ajánlatnak, de nyilván nem szeretnénk a két embert megversenyeztetni egymással, mert nem lenne korrekt részünkre. Nála tulajdonképpen az történt, hogy tényleg hónapok óta keresett már lakást, ő képben volt a különböző ilyen bulvár gazdasági médiumoknak a ingatlan piacot elemző cikkeivel, tehát amikor írják azt, hogy katasztrófa, összeomlás, ránk dől a piac, ezekkel képben most is megpróbált ennek alapján tárgyalni. Ő valószínűleg azt gondolta, hogy a tulajdonosra is hatnak ezek a pánikkeltő cikkek, mondjuk ő nem volt ez a típus, úgyhogy megpróbált egy nagyon alacsony ajánlattal előállni, és azt gondolta, hogy az a jó taktika, hogy ez kitartja majd sokáig, hát ha a tulajdonos nem kap új ajánlatot, és megtörik, és odaadja neki tényleg töredék összegét. Nem jött be. Tehát ő az elkövetkezendő heteit nem azzal fogja tölteni, hogy ő kint a teraszon kávézik, és azon gondolkodik, hogy hogyan formálhatná még kicsit jobban a saját arcára frissen megvásárolt új otthonát, hanem ingatlan közvetítőket, illetve ingatlan tulajdonosokat fog hívogatni azért, hogy megnézze a lakásukat, eladó házukat, aztán vagy csalódik, vagy nem. Tehát szerzett magának megint egy-két hónap ilyen kereséssel eltölthető időt, ahelyett, hogy akkor tett volna egy olyan ajánlatot, ami valóban tárgyalási alap lett volna legalább. Nekem az a tapasztalatom a jelenlegi piaccal kapcsolatban, hogy azok az ingatlanok, amik jól vannak árazva, jó marketinggel rendelkeznek, azok igenis megtalálják a vevőjüket. Ha te 3-4-5 hónapja hirdeted a saját ingatlanodat, és nem nézte meg senki, nem kaptál rá ajánlatot, akkor hidd el, hogy abban a kategóriában biztos, hogy van jobb ingatlan a piacon, és inkább mást választanak a érdeklődők, vevők, mint a tiédet. Ezért érdemes átgondolni az értékesítési stratégiát. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Ha van kedved, akkor itt fel tudsz iratkozni a csatornámra. Ha van ingatlan, aminek az értékesítésével megbíznál, azt megköszönöm, szívesen veszem. Tudod, mindenkinek jár egy jó ingatlanos. Hello.